Köszöntöm a Kultúrzug nézőit, és köszöntöm a stúdiónkban Kulcsár Istvánt, akit nagyon régen köszönthettem, egy éve, viszont szinte éves rendszerességgel találkozunk, mindig akkor, amikor ír valami nagyszerűt. És most itt van a 18. könyve a kezemben, az Amerikából jöttem, és azt kell, hogy mondjam, ugye, hogy ti a 10-es évektől kezdve gyakorlatilag, vagy 14-15-től szinte minden évben rendre pontosan írsz egy könyvet kitartóan, 91 éves korod ellenére változatlan lelkesedéssel is és csodálatra méltó, ahogy követed a napi politikát, és épp idejövet beszélgettünk arról, hogy minden nap hány fórumot, internetes portált olvasol át, magyartól kezdve nemzetköziig, hisz te a külpolitika nagy ismerője, aki a tévében szerzett magának először igazán nevet. Inkább a rádióban. Én a rádió tudósítója voltam Moszkvában. Moszkvában kétszer is. Aztán később onnan kezdtem el tudósítani a tévét is. De hát a tévének volt saját tudósítója, lett később. Úgyhogy én hetenként egyszer kommentárt mondtam el az utcán, ismert a paródiája, hogy azt mondom, hogy a Pravda még ma is két kopejka, ugye, mert lapszemlét mondtam, meg sapkában, ilyen orosz... Usánkában, prémsapkában állok a Vöröstér sarkán. Jó, hát... Na hát ezek legendás évek voltak. Ez mikor is volt? 70-e? Ez a második moszkvai kiküldetésem, ez 68 és 73 között 68 volt. És 73. És akkor előtte pedig? Előtte voltam 57-től 60-ig. Atya világ. Igen. És ugye az az érdekes, hogy frissen élnek benned ezek az emlékek. Igaz, hogy most Amerikáról írtál. Nem egészen. De azért az orosz nagykövet is, ha jól emlékszem, szerepel. A helyzet a következő. Ez a cím, ez Csalóka. Én nekem megjelent már korábban két könyvem Amerikáról. Az egyik a Legország, a másik a... Mert ugye itt van nálunk minden... Igen. Tudósítás átlag Amerikából. Olvastam is, ott olvastam először azt, hogy lehet olyan epret kapni, amiben nincs mag. Igen. Na most... Ez 73, várjunk csak. Nem, 87-ben. Na most ez a mostani könyvem, ez nem Amerikáról szól, egy kis rész van, és innen vettem a címet, de írok itt az oroszországi élményeimről, méghozzá olyan apróságokról, amik nagyon jellemzőek, részben egyáltalán nincs közük a politikához, részben mélységesen végső soron politikaiak, de a könyv egészében nem erről szól. Igen, mert hogy az alcíme is mondja nekünk, hogy önéletrajzi szilánkok. Hát igen. Ugye azzal kezded, hogy a családfádat elkezdted kutatni, igen. És hihetetlenül érdekes dolgokra lehetünk. Ezt inkább hagyjuk, mert ennek egy része az így stimmel, ahogy leírtam, aztán egy ponttól kezdve ez már részben fantázia terméke. Na jó, de hát visszamentél egészen Bem apóig, ugye, hogy szolgált, ugye, Bem apónál. Nem egészen, ezt mondjuk egy kicsit fantázia, igen, dúsította. De egyébként a könyvben nincs fantázia, tehát itt tényleg személyes emlékek vannak, ismerősökről írok, barátokról írok, utazásokról írok, arról írok, hogy milyen volt Budapest. Mondjuk egy nagyon egyszerű téma, bár nem az a kimondottan emelkedett téma, milyenek voltak a közvécék Budapesten. Ami ma már nincs. Van, vagy még, kezdenek, igen, kinőni van, újra. Csak ma már az még hagyján, hogy pénzt kell bedobni, ugye, és emberek nincs aprója, akkor nem tud bemenni, de legújabban már úgy tudom, hogy lehet hitelkártyával is. Na tessék, ami nem azt jelenti, nagyon követed. Ami nem azt jelenti, hogy hitelbe pisil az ember, hanem hogy a hitelkártyáról leveszi a pénzt. Igen, de hát ugye azért te... Most visszatérve a sorban állás, ha már ugye Oroszországgal vagy Szovjetunióval kezdtük, hogy ha jól emlékszem, volt egy ilyen történet, hogy ugye megszokott képek a tévéken, tévében is mindig átjött, hogy kilométeres sorok kígyóztak,
és a sor véget gyakorlatilag nem is tudta, hogy miért áll sorba a sor eleje, de a sorba abba illett beleállni. Volt ilyen, hogyne. Könyvüzlet előtt álltak sorba azért, hogy hozzájussanak egy könyvsorozathoz, előfizethessenek rá. Részben tényleg sokat olvastak az emberek, részben ez egy bizonyos fajta divat volt, sznobizmus, ha úgy tetszik. Na de ha sor, az mindig érdekes. Egyszer állunk sorba, és arra jön egy idős hölgy, vénasszony magyarán mondva, aki alig tudott már járni, bevásárolt, és azt mondja, miért álltok itt, kedveském? Egy könyvér, azt mondja, és milyen ér? Mondja valaki a sorban, hogy ez Ozsesko, ez egy lengyel írónő, ha nem ismerik a nézők, nem kell szégyelniük magukat, nagyon közepes írónő volt a 19. században, akkor fogták magukat, lefordították és kiadták oroszul. Az öreg azt mondja, gőze nem volt róla, hogy ki az Ozsesko, beállt a sor végére, valamivel el kellett tölteni, az csak érdemes. Jó lehet, igen. És ennek kapcsán írsz arról is, ami azért érdekes volt a számomra, hogy a nagykövetség, illetve a nagykövetek és az újságírók viszonya. Igen. Hogy hát volt valami lenézés az előbb. Mondjuk meg, hogy kölcsönösen. Kölcsönösen? Igen, a diplomata az, most tisztázzunk valamit, ez ugye a külföldi magyar nagykövetségek, és a külföldön dolgozó magyar újságírók, így van, így van, nem Budapesten. És ez nem moszkvai specialitás, ott is volt, de csak egy bizonyos ideig. Tehát arról van szó, hogy a külügyminisztérium állománya a 60-as évek végére, a 70-es évek végére szerintem, és nem csak szerintem, elérte azt a színvonalat, amin egy követség, egy diplomáciai testület, diplomáciai képviselet állományának kell, hogy álljon. Igen. Addig azonban ez nem volt, az újságírók tudták a nyelvet, tudták, a diplomatáknak fogalmuk semmi, szóval nagyon derék elvtársak voltak, de fogalmuk nem volt az egész. Káderemberek voltak? Igen. Na most ők, amit most is elmondhatunk, azt gondolom. Amit most is elmondhatunk. Na most a diplomata, az sajtóhatási, ez úgy fogta föl, hogy a tudósító az ő beosztottja, amiről szó nem volt, mi teljesen függetlenek voltunk elvben. A újságíró pedig lenézte a diplomatát azért, mert az nem állt a hivatal, a szakmai csúcsa magaslatán, köszönöm. Igen. Ennek aztán a 70-es években, 80-as években vége lett. Tehát amikor én már akkoriban jártam külföldön, vagy később, Jeszenszky Géza vagy Kovács László külügyminisztersége alatt mindig, de kivétel nélkül a legjobb kapcsolatom volt az illető ország követségével. Eszembe is jut, hogy Kovács Laciról nagyon sokat írtál. Egyrészt azt, hogy gyakorlatilag tolba mondja. Eleve ott kezdődik, hogy Laci. Igen. És ez nem egy bizalmaskodás. Igen, ahogy én is elszóltam magam. Mindenki Lacinak hívta. Így van. Nagyon közvetlen ember. Igen. Igen. Nekem is volt szerencsém dolgozni vele, mint külpolitikai újságíró. És tényleg a háttérinformációk tól kezdve a pletykáig azért mindent odasúgott az ember fülébe. Meg kell mondanom, hogy az utódja is. Tehát Martonyi János különösen az első minisztersége idején ugyanez volt, tartott külön háttértájékoztatókat az újságíróknak, nagyon jó volt a kapcsolatunk a külügyminisztériummal, kiváló szóvívők voltak. Igen. Na most térjünk vissza Amerikába, ha már ugye a könyvet címe is ezt jelzi. Van olyan, hát ugye három könyvet írtál Amerikáról is, úgymond. Kettő is felett. Oké, mert a másik fele már másról szól, igen, értettem. Hogy te, hogy él benned a múltbéli Amerika? Mi az, ami akkor nagyon megfogott, nagyon tetszett, földobott, ami az egész szakmai életedet úgymond befolyásolta, vagy nyomot hagyott? Hát ugye az ember Oroszország, a Szovjetunió után, hát a sajtó helyzete, az ember, egyáltalán az életszínvonal, ami nyilvánvalóan magasabb volt, igen.
különösen Szovjetunióval összehasonlítva azért a két végletet ismerted meg. Igen, de azért mondjuk túlzásban is sem kell esnünk. Tartottam egyszer itthon egy előadást, és mondom, hogy Amerikában az emberek túlnyomó többségének van telefonja, de hát mondom, van azért 2-3%, ahol nincs. Mondom, én voltam olyan faluba, ahol egyszerűen az emberek barlangokban laktak. Hol? Barlangokban, jól hallod, ott se hitték, azt mondják, amerikaiak, mondtam, igen, ez egy indián rezervátum. Ja, igen. Ja, mondták, indiánok, mondtam, miért azok nem amerikaiak? Ők az igazi amerikaiak. Jó, persze egészében nem ez a jellemző, egyébként ma már egész más a helyzet, tudnilik, a rezervátumok, mint egy államnak számítanak, tehát a törvények, bizonyos törvények nem vonatkoznak rájuk. Igen. Így például az, hogy ők tarthatnak fel játékkaszinókat. Így van, a szerencseipar nagyjai ők. Igen. Vagy voltak inkább. Nem, azt hiszem, hogy ma is, de azért a pénz nagy része nem az ő zsebükbe vándorol, hanem élelmes fehér embereknek, sápatarcol a zsebébe, akik ezt szervezik, de azért jut az indiánoknak is, ez kétségtelen. És az indiánok megbecsültsége még mind a mai napig hagy kivetni valót maga után. Ez egy nagyon nehéz kérdés mind a mai napig. Mind a mai napig, bár bizonyos szempontból könnyebb is, nehezebb is, mint a feketéké. De azért volt egy ilyen lenézés, az indiánt azt úgy szólították meg, hogy chief, főnök, ami már eleve ugye a Winnetoura emlékeztet. Minden esetre, amikor az indián elkerült a nagyvárosba, ez most már 20. század közepe, nagyon gyakran előfordult, hogy indi kezdett, lezüllött, nem találta a helyét abban a környezetben. Igen, igen. Henry Kissinger, neked igen. Volt szerencséd interjút készíteni vele. Igen, de milyen ellentmondásosan? Olyan ellentmondásosan, nem akkor, amikor ő a nagy Kissinger volt, amikor a elnöki tanácsadó volt, aztán külügyminiszter volt, hanem jóval később, talán a 80-as évek vége felé, itt járt egyszer Budapesten. És nem is Amerikában csináltad vele az nem interjút. Nem, Amerikában csináltam az interjút. Ja, ott is. De azért ez akkor is nagy élmény volt. Szóval Kissinger nem akárki, most 100 éves. És most elutazott Kínába. Elutazott, az csak az ő fizikai és szellemi állapotát mutatja, hogy el tudott utazni 100 éves léttére Kínába, és ott találkozni kínai vezetőkkel. Az viszont azért elárul valamit, hogy a kínaiak mennyire komolyan fogadták, nem csak azért, mert annak idején ő segített a kínai-amerikai viszonyt rendezni, hanem mert ma is egy potentát, akire odafigyelnek a világon, tehát a kínaiaknak fontos az, hogy Kissinger mit mond róluk ma, a 100 éves nyugdíjas Kissinger. Igen. Neked milyen benyomásod volt róla? Maximálisan pozitív. Mit mondjak? Hát nem értettem vele. Igen, mert radikális egyet. Azért időnként, amiket ő mond. Én nem értettem vele, de hát egy rendkívül okos ember is. Így van. És hát ki valószínűleg azért valami szerepe még lesz az orosz-ukrán konfliktusban is, hogy ugye ő feltétel nélküli békét akart szinte, ami tudjuk, hogy az nem felelne meg a Ukrajna érdekeinek, de nyilván azért ő is csiszolta ezt, ahogy az utóbbi időben követtem. Vagy és igen, vagy nem. Én ebbe a kérdésbe semmiféle jószásban nem vagyok hajlandó belemenni, hogy mi lesz az ukrán-orosz konfliktus. Igen, igen, igen. Rákosiról is írtál, akit ugye Szovjetunióba igen. Úgymond száműztek, és ugye egy palotából jutott el aztán, erről igen. is részletesen írsz. Nem túl érdekes, amit leírok, és egy feltételezés. Arról volt szó, hogy ő Krasznodárban, egy kellemes klímájú helyen volt, ez 57 eleje, 57 első fele, ott volt, hát számbizve, nagyon jó körülmények között, 4 szobás lakás, egyebek, ő meg haza akart jönni. Nem tudott beletörődni a helyzetébe, és fölszögdösött Moszkvába, és járt a magyar nagykövetnél,
aki elkövet, szerintem a Boldocki Jánosról van igen, szó, igen. Aki Fotóját korábban is lehoztad a külügyminiszter könyvben. volt, abban az időben ő magyar nagykövet Moszkvában, és nem tudom persze határozottan állítani, hogy ő nem volt Rákosi híve, de azt hiszem, hogy nagyon gondolkodó ember volt, nem hiszem. Elkövette azt a hibát, hogy a beszélgetéshez nem hívott be tanút valamelyik munkatársát. Igen, és négy szem közt tárgyaltak, és ez rögtön gyanús lett. Gyanús lett, szerintem feljelentette valamelyik munkatársa, és akkor Boldockit hazahívták, és méghozzá az aztán már számvizetés volt, noha itthon volt, valami ilyen tolfosztó vállalathoz nevezték ki főnöknek, nevetséges. Volt külügyminiszter és nagykövetet. Igen, igen. És hát ha már Szovjetunió meg Ukrajna szóba került, azért kíváncsi vagyok a te véleményedre is, ugye, mert aztán foglalkozol a könyvben a Ukrajna nemzeti tudattá alakulásának a folyamat, ez a 91-es változások, mit hoztak Ukrajna életében, hogy ugye Magyarországon is sokan esnek abba a tévhében, nem kevés kormány propaganda hatására, hogy nem ismerik el Ukrajna szuverenitását. Magyarország az legelsők között ismerte el. Annak idején. Annak idején ott voltam történetesen Kijevben, amikor ez történt. Na. Igen, ott magyar főkonzulátus volt, csak addig ugye a Szovjetunióban, Moszkvában volt a nagykövetség, és főkonzulátus volt Leningrádban és Kijevben. És a főkonzul megkapta hazulról az értesítést, hogy elismerjük Ukrajna függetlenségét, és menjen a külügyminisztériumba, és ezt közölje, amikor ő elindult, már ott készen állt a tábla, hogy a Magyar Köztársaság nagykövetsége Ukrajnában. Uh-huh. Mialatt ő ott volt a külügyminisztériumban, az alatt a hivatalségét felszegezte a falra. A történetnek még van egy folytatása is. Ő ugyanakkor, azt hiszem, ugyanaz nap a akkor már független ukrán állam külügyminisztere utazott Romániába. És én este hallgatom az Amerika hangját, Szabad Európát, nem tudom, Kijevbe a szállodába. És hallgatom azt, hogy a román parlamentben rettentő csúnyákat mondanak Ukrajnáról. Húha. És én megkockáztattam, este 10:30-kor fölhívtam a nagykövetünket, és mondom ezt neki. A nagykövet megkockáztatta azt, hogy fölhívta a külügyminisztériumot. Micsoda nagykövet volt ott akkor? Hát ez ő, igen. Jó, hát ő figyelmeztetni akart, hogy oda megy most a na jó, de hogy még a te telefonodat is fölvette, hát azért nem semmi. Jó, ma már ilyenek nem fordulnak elő. Az, és ez az érdekes benne, hogy elérte a külügyminisztérium a nagykövetet, mielőtt Romániába érkezett volna, majdnem a határon, és visszament. Leállta, hogy hiák, nem volt látogatás, és legközelebb, amikor találkoztak, a miniszter megcsókolta a magyar nagykövetet. Rettentő hálás, nagyon kínos helyzetből húzta ki. De mi volt ez a konfliktus? Arra emlékszel? Román parlamentben valami, nem is egyszerűen. Szóval... A kétségbe vonták Ukrajna? Valami, ez volt, igen. Igen. Hát ugye ma is nehéz idők elé nézünk még mindig, mert nem tudjuk, hogy mi lesz a háború végkifejlete. Nem. De, és azt sem, hogy mikor. És azt sem, hogy mikor, ha bár most Szaúd-Arábiában ugye lesz majd valami nagy csúcs, ahova viszont Oroszországot nem hívják meg. Igen, érthetően. Ez egy fából vaskarika. Bocsánatot kérek. Nyomásgyakorlás eszköze? Hát jó, mindegy. Én nem te fogok, nem, fából vaskarika. Fából mert... vaskarika. Hát azért ukránokat meghívják, az oroszokat nem, és akarják őket békíteni, és csak az egyik fél van ott, a másik nincs. Igen. Én most igazán nem Putyin védelmében, vagy a mai orosz rendszer védelmében mondom ezt, de kicsit furcsa ez diplomáciailag, szerintem. Jó, de hogyha ellenkező esetben Iránban szerveznének, orosz szervezésben
egy hasonló konferenciát, vagy béketárgyalás előkészítő megbeszélés. Ki tudja, mi lenne, igen, ha. Igen. Vajon mi lenne akkor? Minden esetre a magyar kormány álláspontja, ez az állandó békehirdetés, azt hiszem ezzel mindannyian egyetértünk. Hát azzal is szeretnék, hogy béke legyen. Így van. Nagy általánosságban szeretnénk, hogy igen, béke legyen, de az, hogy milyen feltételekkel, azért az már nem az feltétlenül már nem. Így, van. Így működik. Nos, a könyved kapcsán, ami még beléd szorult, és szívesen mesélnél róla, de sehogy sem tudtam kiugratni a nyulat a bokorból, van még ilyen? Hát mesélhetnénk, ha már az orosz résznél tartunk, és olyat, amit nem meséltem még el a Szovjetunióról, említetted a hiányt, ugye egy hiányzik. Milyen nehéz volt beszerezni valamit, hogy feketén lehetett kapni, hogy sorba kellett érte állni. Rendkívül hiány volt a letelepedési engedélyben. Tehát ahhoz, hogy valaki Moszkvában lakjon, ha az nem volt moszkvai, vagy nem volt moszkvainak a házastársa, az jóformán nem kaphatott, csak arra az időre, amíg ott dolgozott, oda volt szerződése gyárban, vagy ott tanult. Ugye ez egy limit volt, úgy is hívták ezeket, hogy limitsiki. Limitsiki. Na most, ismertem egy hölgyet, aki akkor már évekkel azelőtt végzett Moszkvába az egyetemen. Milyen alapon lakhatott ő továbbra is, vagy vidéki lány volt. Nagyon egyszerűen hárman vagy négyen laktak lányok együtt, és mindig fél évvel hosszabbították meg a letelepedési, vagy milyen lakhatási engedélyek. Úgyhogy az egyik lány, amelyik ügyeletes volt, elment a kerületi rendőrfőnökhöz, lefeküdt vele, és ezért mind a négyen megkapták fél évre. Következő fél évben a másik ment el. Ez bizonyos fokú nagyon jellemző. Igen. Na most, ha még meséljek, de akkor egyebekről, hát sok, vagy legalábbis elég sok izraeli vonatkozás van a könyvben. Két emberről írok részletesen, az egyik Yehuda Lahav, aki azért hosszú, hosszú história, hogy nincs idő, hogy elmeséljem, gyerekkorától ismertem, és egyszer csak fölbukkant. 50 év után nem tudtam, mi van vele, itt volt tudósító Budapesten. Őróla írok. Ő a Népszabadságnál is dolgozott, vagy legalábbis tudósított. Nagyon ismerős a neve. Igen, tudósította a Népszabadságot. Igen. Szóval, hogy úgy dolgozott, nem úgy értettem, hogy a munkatársa volt, hanem tudósította. Igen, de előzőleg ő izraeli lapokat tudósított Budapestről. Igen. A másik, akiről részletesen írok, az Rónai András, a színész, aki a valahol Európában van a Ficsúrt játsza, és akivel én később találkoztam, hát ez is egy hosszú történet, minden esetre készítettem vele interjút, és a magyar nagykövetek összehozott minket, azt mondta, hogy te azt mondja, ne nézz oda, azt mondja, mi van a lábánál. Mi az Isten lehet? Egy üveg viszki volt, mire véget ért az interjú, az üveg üres volt, néha lehajolt. És ezt nem láttad rajta? Nem csak, hogy én nem láttam rajta, ezek után meghívott ebédelni, a lányommal voltunk, és beültünk az autóban, az egy Isten kísértés, de ez Isten bizonyítás, egyben az világ életében így vezetett. Közben megtudtuk, hogy rosszul lát. Még az is. Tehát észre a bajokat. Jó, szóval egyébként kiváló művész volt. A Habimának, az izraeli nemzeti színháznak volt vezető művésze, tehát olyan szerepeket eljátszott egy nyír király. És közben habzsolta az életet. Igen, nagyon szimpatikus ember volt. Kulcsár István, köszönjük szépen, hogy eljöttél hozzánk, bemutathattuk ezt a remek írást újra. Várunk máskor is. Köszönöm a meghívást. Thank you.